Sziasztok! Itt lent, a marsi talajon láthatóak a minták, amik vissza fognak kerülni a Földre. De hogyan történik ez? Elmondom. Ahhoz, hogy kőzetmintát tudjunk visszahozni a Földre, 3 része van a missziónak, 3 részre van osztva. Az első része az a Perseverance rover, ő már a Marson van, és megvan neki a technikája, hogy mintákat gyűjtsen be. 43 tubust vitt magával, ebből a 43-ból 5 tubus tanútubus. Ezt úgy nevezi az angol, hogy witness tube. Ezek arra jók, hogyha véletlenül szennyeződések kerültek a tubusokba, akkor ezeken a tubusokon keresztül ezeket a szennyeződéseket be lehet azonosítani. Éppen ebből kiindulva 5 tubus tanútubus és 38 tubus lesz, amelyikben mintákat tud gyűjteni. Ahogy látjátok, egy fúrógép segítségével, amelyik a fő robotikus karján van, le fog fúrni a marsi felszínben, és a begyűjtött mintát átadja a rovernek. A rovernek a hasi részén van egy második kar, egy kisebb kar, és ez fog a mintákkal dolgozni. A képen éppen ezt a kart láthatjuk. És ahhoz, hogy egy mintát vissza tudjunk téríteni a Földre, oda egyszer meg fogják mérni a mintát, le fogják zárni egy tubusban, a minden lépés le van fotózva természetesen, és el fogják raktározni ezt a tubust. A tubusokat majd később egy meghatározott helyre el fogja helyezni a Mars felszínén. Tehát egyesek igazán azt mondták, hogy ahogy a mintát begyűjtötte, el lesz helyezve ott helyben a felszínen. Ez nem igaz, összegyűjti őket, és több tubust egy helyre fog lehelyezni. Akkor lesz másképp sikeres ez a misszió, hogyha legalább 20 tubust vissza tudunk hozni a Földre. Tehát 20 tubus visszahozása a cél. A Mars a következő periódusban minden 2 év és 1 hónaponta földközelben van, és a misszió második részére 2028-ban számítanak fellövésre, ugyanis 2029 elején kéne odaérjen a Marshoz. A második része ez egy robot lesz, amit a kanadai űrügynökségnek a felvételében látjuk. Ez a robot a megfelelő helyekről a tubusokat, amiket a Perseverance lehelyezett, be fog gyűjteni, és gyűjtés után visszaviszi a leszálló egységhez, amelyiken lesz egy kisebb rakéta. Azért nincsen szükség nagy rakétára, mert a Mars légköre az a Föld légkörének 1%-a, de azon kívül is nem szállítunk akkora tömeget fel a pályára, mint amilyeneket a földi rakétafellövések során felszállítunk a Föld pályájára. Tehát itt csak egy pár kilogramról beszélünk, nem pár 100 tonnáról. Éppen ezért egy kisebb rakéta is megfelel a célnak, egy kisebb rakéta, ami ott lesz vele, és amiután megkapja ez a kisebb rakéta a második rovertől a mintákat, pályára fogja állítani. De erről mindjárt még beszélünk. És akkor az ESA, azaz az Európai űrügynökség összefoglalja nekünk egy videóban, hogy mi is ez a 3 részes misszió. Már rég szeretnénk egy ilyen visszatérő missziót, már 2012 óta, mióta a Curiosity leszállt a Marsra, gondolkoznak, hogyan oldják meg, de még azelőtt már ötletek voltak. És igaz, 3 lépése lesz. A Perseverance már ott van, a második lépés pedig 2028-ban lesz fellőve, ez fogja elvinni az újabb rovert, amelyik leszáll és begyűjti a mintákat, ahogy az előbb is láttuk, plusz lesz egy űrkomp, egy űrszonda, amelyik a pályára áll a Mars körül, és ez fogja majd befogni a mintákat, amiket fellőnek a pályára.
A Perseverance végzi a dolgát, be fogja gyűjteni a mintákat, és majd megfelelő helyekre el fogja helyezni, hogy utólag eztet a kisebb robot kapja meg. A videón láthatjuk, hogy tesztelték a mintáknak a befogását gravitációmentes környezetben. Itt láthatjuk, hogy a Perseverance elhelyezte a mintákat a Mars felszínére, és jön a második misszió, a kis robot, amelyik ezeket a mintákat begyűjti. Visszaviszi a leszállóegységhez, ahol a rakéta vár, elhelyezi a mintákat, és egy kis rakétával fellövik a marsi pályára a mintákat. Amikor pályán vannak ezek a minták, a kis rakéta el fogja őket engedni, és egy harmadik űrhajó, ez a visszahozási misszió, a Return Orbiter, be fogja fogni a mintákat, és elindul majd a Föld fele, akkor, amikor a Föld és a Mars újra közel lesznek egymáshoz, tehát 2031-ben. Ez a terv, tehát a két missziónak, a második két missziónak körülbelül 2 év és 1 hónapja lesz ahhoz, hogy végrehajtsák azokat a műveleteket, amikre szükség van, ahhoz, hogy vissza tudjanak térni megfelelő időben a Földre. Ennyi röviden. Remélem tetszett a videó, hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, ha nem vagytok feliratkozva a csatornára, iratkozzatok fel, és hamarosan találkozunk. Sziasztok!